Ebben a videóban rólam fogunk beszélni. Hát úgy kezdtem, hogy megláttam ezt, hogy fel lehet tölteni ilyeneket, meg ilyesmik, és belekezdtem. Most még mit mondjak, igazából szeretek Xboxozni, meg minden. Még sulizok, harmadikos vagyok. Most volt egy héttel ezelőtt a szülinapom, 9 éves lettem, harmadikos, ugye mondtam. A suliban focizunk, volt egy videóm, ahol láthatóan focizok, nagyon jól. U11-es vagyok, U10-11, pontosabb, hogyha valaki jobban érti. Igazából nem tudom, mit mondjak, szeretek legózni, fociskártyát gyűjteni, szeretem osztályomat, tanárokat, sulit. Ez egy korrekt magyarázat szerintem. Bocs, hogyha nem oda nézek, de kezdő vagyok, mondom. Igazából vicces vagyok, nagyon vicces vagyok, érzékeny is. Hát igazából ennyi. Sziasztok, kérlek szépen iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengőt. Köszönöm szépen, várom a kommenteket.